Sziasztok! Ez egy újabb fishing point, és érkezett hozzá egy nagy update, és sok minden megváltozott. Már eleve a térkép is. A dolgok át lettek variálva. Azt mondja, hogy... Ez... Ja, igen. Előrejelzés. Való. Micsoda. Több napra előre láthatjuk, hogy milyen lesz. Igen. Ez... Aha. Hogy milyen halak van. Alapból nincsen izé. Ja, nincs. Csak izé. Event néven a... Bush, nem Bush. Mi már a... Guard. Listens. Az végtelenítve van, azt megvettük. Beállítások. Nyelv. Angol. Aha, német. Az. Posz. Spanyol meg minden. Maradjunk az angolnál. Mértékegységek. Birodalmi meg a metrikus. Lord Inf. Ez az eddigi megszokott, ez a szerintem. Én átváltok erre. Mekkora legyen szó. Hát elég lesz a kicsi. Mutassa a karakterem. Jó, igen, elvileg látni. Többi horgáztatónál. Akkor ezt elmentjük. Oké. Okay. És megérkezett a segítő. Kontrollerrel is lehet játszani. Ez jó. Dinamikáját felvesztük high-ra. Audio. Profil credits. Hatalmas credits van. Map. Inventory. Ezt meg mindjárt beállítjuk, mert már türelmetlenkedik. Na nézzük. Akkor meghívjuk. Azt mondja, hogy... Mert már a menüt elkezdtem itt átnézni. Ja, értem.
Még a szerelést is össze kell csapni, mert mindent lerakott a kecóba. Ja. Home. Ja. Alapon megyünk? Nem tudom, melyik tóra menjünk. Jó az a Missouri tó? Melyik? Para. Az a kezdő tó. Vagy nekem valahol... jó. Nekem jó. Ott tudok egy jó izét, csukázó helyet. Oké. Nézem. Meg nagyon megváltozott, mert el lehet menni a maratot hátra az alaptónál. Az már az előző patchbe lehetett mászkálni egyik horgászhelyről a másikra. Meg a két csomagos helyre is át lehetett menni. De nem úgy mondom, hogy körbe lehet sétálni az egészet, hogy még hogy van a híd, az mögé még teljesen el lehet menni. De még ott is lehet horgászni. Ja, meg látjuk egymást. Ja, előbb néztem a menübe, hogy be lehet kapcsolni, hogy lássuk egymást. Azt mondja, melyik botot pakoljam be. Azt mondja, valami jó erőset kéne. Meg lehetőleg olyan, ami jó is valamire. Azt sem tudom már, mivel volt összeállítva a régi botom. Jó szétkapkodta itt az egészet. Jester. De jó meg lett csinálva amúgy. Most jó fő van szerelve. Ó, hogy cserélnem. Igen. Ja, igen, itt külön-külön. Damilok. Ja. Azt a betyár. És mindent akkor leszhatok vissza. Hajj. Nice. Backpack? Jó. Akkor oda beleszórjuk az egészet. Kettes... 13 kiló pirinó. Aztán majd meglátjuk, mit bírunk ezzel kezdeni. Hallod, most random szobába menjünk, vagy hogy csak kettel legyünk benne? Nekem tulajdonképpen mindegy, mehetünk randomba is. Jó van. Én most még egyet. Oké, meg majd akkor, mivel már visszajelöltelek, akkor rád bírok majd menni. Igen. Azt, ez is megvan. Jó, úszók, ez még szürke. Ezt a humpak hol vagy. És lopja a helyemet a gyerek. Hát ez nem igaz. Nem is innen. Majd lesz benne PvP mód, akkor egymást is lehet ütni. Az jó lenne. Becabottal ott elindul a harc. Ja. Egyiken villantó, másikon zsipfej. Ugrálnak, akkor oda bedobjuk. Visszörke, azt tudom. Mi a szürke? Itt válogatom a cuccosokat, és ilyen szürke alapon van az egész. Nekem is, mindenkinek úgy van. Mert a botok azok rendesen fekete háttéren voltak. A csali meg ilyesmi, meg ilyen be van szürkítve. Ja. Ja, azért van, hogy eszét bejuttatja, hogy azt már nem bírod föltenni a horogra.
Azért szürkíti be. Na már kapásom is, tudom. No. Ez még ez már meg van. Nézzük meg a csomag. Fogtam egy 60 dekás sportet, baszta, hogy meg Istent. Jó volt. És mi? Ebből újat kell venni, vagy mi? Miből? A horog a szürke. Nem tudom miért. És tényleg nem bírom feltenni a botra. Hol vannak az orsó? Csak. Az... Ez nem értem. Mert ez még jó. Ez az összehasonló, ez nagyon össze. Oly, ez a szűk. De az meg szürke. Hogy a nehézsége álljon beléjük. Nero 450-es. Tök jó, az egyik kedvenc botom volt. Fasza. Nem áll. 9 perc múlva kezdődik egy event. Az a baj, 30-asnak kell lenni. Oh. Hát annyi én se vagyok. Úgyhogy ez... Hallod? Ez komoly! Mondjad. A külön díjas, az kap... Várjál. 197.999 ilyen pénzt. Meg 16 olyan aranyat. Az első kap 675... Na, 67.500-at. Meg 10 aranyat. Meg valami 60, 35 grammos izét, villantót vagy mit. Addig. Semmi. Még 2 óra hosszú múlva indul. Minimum level 5. Ez kom... Azt mondjuk, akkor veszünk egy ilyen botot. Ez talán jó lesz valamire. Fenix. És... És akkor kell venni egy gyorsót is, ami emilyen. Mert beszürkítette az összes használatot. Igen, az... Ez az szuper lesz. Egyelvileg. Remélem. Jó is lesz. Ja. Igen, horgok meg húszunk. Ebből veszek egyet, ezt meglátjuk. Menjünk vissza a csomaghoz. Az hol a túróba volt már. Inventory. Igen.
hogy ez betette a csomag. Második halom. Nagyon küzdik. A kis csuka. 23 dekás. Na ez érdekes. Most vettem egy botot is. Ez is szürke. Kissé magas. Szeret. Amúgy meg, hogyha megveszel valami botot, akkor ott fölül van az a kis zöld a bal felső sarkába. Ha azt megnézed, akkor tudod, hogy hova dobja, vagy hova rakja el. Legyen egy ilyen ovál, akkor megvannak a horgaim is, jó. Addig szürke, amíg olyan bot van kijelölve, amire ezt nem bírod használni. Ja. Akkor van vagy három ragadozós botom, meg egy úszós. De te hogy szoktál úszózni? Csak így belógatod, vagy bedobod messzire? Hát attól függ, mit akarok. Ja. Van pár hely, amit tudok, legalábbis eddig ott az harapott, amit tudtam, most nem tudom, hogy a patch-el mennyire változik a halaknak az eloszlása. Akkor... Én néztem egy ilyen angol videós, a frissítés előtt mutatta, hogy hol vannak neked a törpeharcsák, az alaptavon. Uh-huh. Oda mentem, fogtam is egy két napig még. Miás gyűjt a frissítés, azóta ott egy darab harcsát nem fogtam. Tiszta jó. De érted? És akkor ilyen 15-20 dekás halak gyűjtek, nem mondom azt, hogy a csalit ilyenekre nem pazarlom inkább. Micsoda? 27 méter, persze. Az mire jó? Lehet állítani. Lehet húzogatni, mennyi legyen. Max 40 métert rak rá. Hát az orsótól is függ, a bottól is. A frissítés előtt volt ilyen szitakötő a boton? Amikor bedobod, vársz sokáig és rászáll. Olyan nem volt. Most van, de tényleg nagy szitakötők vannak. Ha megmozdítod a botot, te nem alapból mozog, akkor elmén.
Hát, tegyünk rá ilyet. Mondom, tedd rá te. Okay. És akkor most jön akkor a csali. Jó, ez megvan. Akkor csinálunk egy úszós szereléket. 4,5 kilós. Hát megpróbáljuk ezt adta miatt erre is. 25, hát... Turó. Akkor legyen 9. Még jó, hogy van belőle sak. 40 méter. Mi van még? Ez 14 kilós. Ez meg jó! Ez jó az. 0,5-ös. 120 méter. Fajítós. Na akkor... Horog meg úszó. Legyen valami 4-es horog rajta. Optimális. Lejön az ovál. Csalit meg majd meglátjuk. Jó. De jó kis kalapja van valakinek. Akkor két bort be van készítve. Egyes meg a négyes ember a botunk, jó? Csalik. Hol? Az is bent van, ami csak van, jó. Egyenlően jó lesz ez. És akkor Missouri-ra menti? Ide alapból, elsőre. Nekem azt jelzi, hogy nem vagy fönt. Most utazok Missouri-ra. Nem azt gondolom. Hát nem tudom miért. Én az előbb, mikor még mondtad, hogy mindjárt jössz, már akkor mutatta a zöld pöttyöt nálad. Ja. Értem. Na. Melyik horgászhelyre mentél, a középsőre? A házhoz. Házhoz értem. Akkor az nem Missouri, az a Lone Star Lake, nem? Mi? Várja. Ja, de... Au! A fajt. Gyere ide, ez az alaptóra, leges alaptóra. Az a Missouri volt az alaptó, az a Lone Star Lake, ez nem alaptó volt. De most ez az alaptó, ez az ingyenes. Jó, tényleg az lett az alap. Mik változnak itt? Ugye? Fizikus. És mi az Advanced License? Csúd már be. Sok. Mi? Licenceket nézem. Azt mondja... Mi a túró? Lone Star Lake, ez Texas. Ja, a napi egy. Egy ilyen... Engedély vagy, mi az Isten? Azt tudom, csak megnézem, hogy a véglegesített az mennyibe kerül. Jó, hogy ennyi fajta van. Basic. Vissza. És csak 35-be kerül a... Várjál már, most ez hogy van? Most ha itt veszem meg az engedélyt egy napra, akkor olcsóbba kerül? Vagy most mi van? Hát ezt most én nem olyan értem, de ne baj. Oregon, Missouri, Florida.
várj, a Missouri, vagy az is, mi az, az izé? Várj, az a csónakos, vagy melyik? Igen, ott van a dupla csónak, a régi kezdőtó, tudod. Ja, tudom. Texas, megvan. Ötbe kerül a Basic License. Meghívni nem lehet valakit? Hát nem tudom. Elvileg lehetne, nem tudom. Nekem még nagyon új, mert ezt még nem próbálgattam, amióta jött ez a nagy update. Én se. Én most nagyon nézegetem, de... nem tudom. Na, megvan az Advanced-ed. Na, akkor menjünk át ide. Na, teljesen megvettem a licencet hozzá. Az új tóhoz? Ja, a kezdőhöz? A mostani kezdőhöz, ja. Középen házikó, és... Ej, mit csinálsz? Hát ez a gyerek, ez nem tudom, hogy hol van és mivel horgászik, de ezen kiégtem a gyereken. Na, ott van a gyerek, én mikora? 1 kg 8 dekás small buffalo-t fogott a gyerek. 21-es szinten. Te villantód, vagy te mit csinálsz? Oké. Na, ezek meg kik. Te villantód, te gyerek. Joint friend room, jó. Menjünk oda? Nem, most joinolok rá. Elvileg. Pere, nyíljak. Zaválom közvét a chipset, érted? Áom! Nem tudod, nem be? Egy ember van itt. Televízor. Itt a hídon van valami Olli. Hello? Csapja a nyakon. Happy man. Na nézzük. Te most hova mentél rá? Én elvileg azt választottam, ahol a barát van, de itt három ember van, és egy se barát. Gyere hajszé, utolsó előttire. Join. Na, miért nem rakja oda nekem? Azért. De most akkor... Na, itt vagy. Jó van akkor. Elvileg. Ja igen, itt vagy a hídon. Na. Én gyarra befele dobálok a tavirózsákhoz. Ott annyi. Dobok emelre egyet, meglátjuk. Mekkora?
35 méteres dobás. Nem ománkodtam a barátnőjének, vagy a ismerősének, mert neki is olyan élményei vannak. Hallod, te hova dobálsz? Én átdobtam MS oldalra. Ilyen crankbaitos szettet összeállítottam. Jézus, mint egy vietnámi úgy nézel ki. Te is. Nézd, én oda szoktam úgy bedobálni, hogy oda. Ez kórai, hogy ez a program, vagy mi a túró? Nem tudom. De én úgy oda vendégek vagyunk. Hát akkor dobok arra is egyet. Nézd, velem, én small minnows-szal dobálok, vagy mivel. Én ilyen pergetős tudszal próbálom. Ja. Te amikor beakadsz, mit csinálsz? Elvágod a zsinót, vagy simán kiszöded? Próbálom erőtetni a féket, egyre jobban nyomom fölfelé, azt próbálom kiakasztani. Hát teljesen, hogy a fölnyomod, teljes rajzét, féket, akkor csak simán tekered az kigyin. Ja, mert ezért felajánlja, hogy vágjuk el. Ja. Hát de minek? Mert ha erőtetem, lehet, hogy kijön. Ha meg beleszakad, ja, akkor meg nem mindegy. Akkor ugyanott vagyok, mintha elvágtam volna alapból, de ha nem vágom el, akkor van esély, hogy kiszedem. És nem kell újat venni. Jaj. Így már érdekesebb, hogy látni a többi játékost is. Hát igen. Főleg, hogyha tényleg a bottal nyakon lehetne csapkodni őket, hogy takarodj a helyemről. Hát. Élőben milyen jó néz neki. Nem érsz, hogy nem belebasz, hogy rábasz egyet a nyakára, az belesik feljátóba. Na, hát már megint elrontottam. Hát nem igaz. És látték ennyi idő alatt a ezért kaját. Ha? Azt mondja, akkor előszedem én is a úszós szerelékem. Azt mondja, tegyünk rá. Mit tegyünk rá? Van még disznó szemem is elvileg. Halloweenről. Meg döglött tegerem. A disznó szem az jó volt Halloweenkor is. Ja. Jó volt a videó, tényleg. Kösz. De hogy ott a Ogre gárnál mennyit szívtam, ott szerintem bagos volt, mikor legelőször mentem. Mert csak kapás volt, és ki meg nem akart jönni. Ja. Ezt mikor Floridáról visszamentem, akkor meg ezért majdnem, hogy rögtön kifogtam. Jó megszívatott. Én nemrégben fogtam egy ilyen 80 dekás izét, csukát vagy mit. Hallod, nem akart kigyűnni, bementem arra a közepébe. Az a 40 méter az úgy lemön gyorsan, érted? És akkor így kattogott az orsa, és így gondolkodom, hogy mit csináljak most? És nem viszed be oda, nem játszunk olyat. Gyere csak. Erre csak? Hát azt látom, milyen csomogásra vagyok itten. Ah, látom, fajn. Szép kis csuka. 31. Ezt látni, hogy ott ficánkol előtted, de fajn. Nem ez? Hogy még van a videó? Persze, megy hát. Jó van. És 48-t kaptam érte. Az jó. Azt mondja, akkor úsús serelék. És nézzük, hogy 50-es mélység. Na, meglátjuk. Nekem most várjál, hanyason vagyok? 125-en vagyok most éppenséggel. Olyan mély ott a víz. Van.
De nem ér le a fenejékre. Hát alapból 2,5 méter. Na, az a maximum. Nálad most hány óra van? Aj, mász. Ja, 5 óra 25. Nálam 12:11 van. Majdnem bedobtam a hínárba. Gyere ki, gyere. Jaj, de lassan teker. Hát nyom fő. Hát most... Aha. Én mindig úgy csinálom, bemérem tudod jobb klikkel, hogy hova dobja. Szakó, annyi. De ez is újítás, mert eddig a F11-el kellett azt a bemérőset behozni. Ja, én nem néztem annyira. Én most csak nyomtam egy jobb klikket, azt bemérte. Na, az úgy jó lesz. Meg nekem külön mutatja, hogy izé, hogy a Damir hogy feszül, meg a bót, meg az orsó mennyire terhel. Ah, én is beállítottam ezt a menüt, hogy külön mutassa mind a hármat. Az az úgy csak jobb, mint egy egybe. Aha, ott olyan zavaró volt, hogy össze-vissza ugrált. Most mikor melyiket mutatja. Ja. Nekem a Damir az úgy már 86%-en van már. Bot az 96, orsom csak 98. Damir, az 99-en van ma, és épp hogy csak egyet dobtam. Nem tudom, szed így lefel egy orsom. Még ott is fekszik az úszóbakker. Íj, te! Hallod? Nem bírom szedni a hajzét! Nem csin! Érted? Menj befele, ez így nem jó. Na, gyere vissza! Úgy! Láttad a Halloween-os folidogárnál mennyit kilóttam, basszus? Az egész videó abból lát, hogy húzom kifelé. Én tudom, mit csinálok mostanában? Nem jön, nyomok egy jobb klikket, és hirtelen elkezd ugyanúgy húzni. És sokkal hamarabb jön. Na, mekkora vagy te kis spooted, bassz? Az úgy komoly! Hát az... Erről nem tudok mit mondani. Nekem még 200 centinél is fekszik az úszó. Hát ne állítsad már 200 centire! Na nézzük. Dobjad már! Elmérnek a halak. Úgy, be a hínár közepére, ügyes vagy. Ó, oh, azt kirántottam ideig, fain. Na, itt már jó. Na, csak fogni kéne valamit. Ja. Én már fogtam, hála Istennek. Látom kettőt. Meg itt mutassa ja. A cseten is. Meg én nem akarom, tudom, hogy nem akarom megmozdítani az egeret, tudod, hogy nem mozdulja meg a bocse. Akkor csak nyomok egy space, az egy előre tekeri. De hallod, lehet izével is játszani, billentyűzettel. Hát én avval játszok egér billentyűzettel, vagy csak billentyűvel? Hát mondjuk berántasz neki a enterre, azt nem tekered space-szel, ennyi. Hát mondom. Meg kontrollerrel is lehet más már. Ja.
kicsit beljebb kell dobni, mert itt semmi nem mozdul. Hát dobdom, az enyém van. Ott be. Be. Hínár mellé. Az úgy komoly. Mindjárt vehetek új izét. Csalit. Van még két csali. Tozé. Annyira lezabálják. Hát, magam kutat, beakadsz véletlenül, az ott marad. Meg néha csak úgy kedvük van, az lezabálják. Kezd túléletű lenni. Ja. Ám ott a parton még nagy ugráncozás van. Hát ja. Na kezdj be az enyémnek, enyémet piszkálni. De én itt nyugodtan közben pakolászok itt az asztalomon, zírosztalon, de nem baj. Érted? Halaknál ráérek így. Hogy kerüld a tó mellé az íróasztalod? Nem tudom. Gépasztalomon itt pakolászok már kicsit. Háztartási kesz így zacskóba. Csinél gumicsizmát. Na mindjárt rendülsz majd te. Úristen. Beledobom a fiókomba a mandarint, és kiesik belőle. Oh. Na, az ott marad egy darabig. Szelektiválás? Nem sikerült. Ezek nem szeretik a disznó szemét. Még megpróbáljuk a médiumot. Na meglátjuk. Na készen vagyok már. Na nem ösztök, halacskák. Kivesszük, azt újra dobjuk. Elvándorlunk egy másik helyre. Hallod, itt van ám egy ilyen izé. Valami gilisztároló vagy mi. Nézzél balra, vagy felém. Van egy giliszta tároló, vagy mi az Isten. Ide jössz, azt akkor lehet venni gilisztát. Nem tudom, hogy. Kiír, hogy E betűt nyomjad, de... Jaj, teli van. Oké. Okay. Ez a komposzt? Aha. Itt a ez egy tábla is giliszta. Ott van a táblán egy giliszta, he. Mit ki nem találnak ma ezek? Ez durva. Eddig ez nem is volt ott, de aha. Amúgy jó. Tök jó amúgy. Nincs pénzed gilisztára, egy üszös szedsz. Jó. Úgy te lejárat, ez az. Te magadóban meg vágok magadnak pecebotot, mi? Kávé. Találsz pókhálót, az jól lesz Damiannak. Na úgy van, be a hínár közepébe, nem baj, ott marad. Én nem akad be, szóval ez így jó. De úgy nem, nem tudom, mi a hínárba. Mi a hal él benne. Hát ott el szoktak bújni csukák.
Onnan vadásznak. Meg néha a harcsák is. Meg gondolom oda a kisebb, és a pontyok meg az ilyeneket teszik a ikrát. Tudod, ki kell, ki izének, fejlődnek a halacskák, azt ott vannak. Azt megeszik őket. Meg ha mondjuk fogsz valamiféle halat, most az enyém meg az utolsóhoz, ez a 76 dekáshoz, ilyen 129 izét pénzt kapok érte. Halabba egy ekkorát fogsz ki. Hát most változtak a ár ezek, mert ja. Többet kapsz a napi utalmakba is, de drágábbak a cuccok. Ja. Hát meg alapból nézd meg, a napi jegyek alapból drágábbak, ha azt nézed. Hát most jó, most fogtál egy nagyobb, egy kiló, egy-két kilós halat, kis szinten. Elmentél, négyet fogtál, mentél, azt már mentél másik tóra is. Most meg? Ó, te, alig kell fognod halat, hogy elmersél valahova. Nekem most a másik, amit mondta, ez a Missouri is, vagy mi, az nekem 1500-ba kerül most. Én nem is néztem, csak rögtön ráklikkeltem, mondom kezdő tó, eddig az volt. Nem is néztem, hogy pénzbe kerül. Hát jó. Csak úgy leruccantam, megnéztem. Ja. Én néztem is a videóit, vagy lemegyünk a kezdő tóra, és akkor érted, nincs, nem kell fizetni. Emlék a videó nézés után, még hű mondom, fizetni kell. Na mondom, akkor ide nem megyünk. Hát az pecselőt volt. Ja. Hát nem tudom, nekem semmi nem jön. Nekem sem most még. Na. Síri csend. Itt mondjuk a Amaz részen szoktam pecázni, de ott is csak harcsák jönnek. De a harcsa az mindenre, még zöldborsóra is az jött. Az igen. De hova dobáltál? Ilyen pergetősre, vagy mivel? Ne, úszóval. Fenék közelbe. És teljesen mindegy, hogy gilisztát raktam rá, a halszeletet, vagy kukoricát, vagy borsót, mindig törbe harcsa jött. Mert azt mondták, most... hogy itt lehet pontyot fogni, aztán mondom, akkor fogok pontyot. Azt mindig törbe harcsa jött. De ott a Miri, az éve, a másik tavon, meg ott bedobok akármivel, érted, és törpe harcsa, törpe harcsa. Hát mondom, jaj, törpe harcsát fogok még ma. Hát mondom. Nekem már a small cup baitre nem jönnek a halak annyira. Nekem csak ezen kisebbek. Nekem most médiumot raktam rá, de arra sem jön semmi. Nézzünk valamit! Tök jó, benne állsz a vízbe. Én... Az egyik lábad benne van. Az jó. Még szerint, hogy gumicsizmába jöttél. Beledugtam a füledbe a petabotot. Na. Na ez jó, ez tökéletes. Levettem róla a zenét. Oh. Hát nekem csak a menü alatt van zene. Nekem is, és engem az idegesít, úgymond. Bemegy, és akkor ott nem bírok beszélni.
Van 10%-ra valami... levettem a szívban. Én nekem most van valami izém, ilyen... Artificial Salmon Eggs. Hát ez most úgy... Nem tudom. Tegyünk rá legyet. Mit fogunk bele? Ez komoly. Ugyan mit fogunk a légye? Te merre dobálsz meg? Hova? Most átnéztem ide a nagyobbik részhez. Jöjj Bedobtam neked ott? 32 méterre. Akkor... De 11. itt sem mozolok semmi. Lehet, hogy lejjebb kell állítani majd. Légyen, megpróbálok. Én nekem most 22 méterre ment be csak. Na jó, az is. Nem mindig az számít, hogy milyen messzire van. Hát ha azt nézed, elkezdtem villantózni. Itt a izi, itt a... Na a hídon, hídnál majdnem 5 méterre, rákapott a harcsot, bement 20 méterre. Na mondom. Na a légyre kapott valami. Na, na. Valami kicsi, de... Na. Valami kicsi, de csobog. He? Green Sunfish, 14 dekás. Mi ez a hal, érted? Naphal. Zöld naphal. És kaptam érte 10, kerek 10 pénzt. Istenem. Kiégtem. Tegyünk rá a másik csalit. Ez nem jó. Tegyünk rá tücsköd. Tücsköd bogarat használsz. Ja. Hát most miért ne? Na, kipróbálni ezt azt is. Most nekem ez a új izé orsóban, most ilyen vagy ilyen 20 izét lehet állítani a féket, hogy mennyire legyen állítva. Azt. Nekem lehet, hogy 20-at. Hát mondom. Nekem max 8 fokozatú. Pedig ezt is most vettem. Nekem 12. Azt hiszem 2000 év vettem, vagy mennyiért? De most már na, legalább... Mutatja a botoknál, hogy milyen orsót lehet rárakni, mert eddig megvetted, azt utána kellett kipróbálnod, hogy most ez a tárcsás orsó, vagy ez a normál, ezért európai az ezt típusú. Látod, mit leír, és ezzel horgásszál, ennyi. Tegyél rá tücsköt, és azzal horgásszál. 62 dekás törpeharcsa, és 28-t kaptam érte. Várjál, hát én vagyok 130 centin. 22 méterre, érted? Most 23. De ahhoz képest nézd meg! 8-as szintű vagyok, és én majdnem 1 kilósokat ezért fogok. Ahhoz képest az már úgy jó. Né. Na, már megint üzéli valami. Mikor gyere hama a papához, gyere hama! Íí! Ez nem lesz így jó, ez nem lesz így, nem leszünk így jóba. Én most gilisztát raktam rá, de mocorog. Azt látod mekkora követ leír az én botom? 23 méternél voltam, és vagyok 32-nél. Azt az úgy érted. És nem jön a hal. Akkor is kiveszlek, nem érdekelsz. Halad? Nem jön a hal.
Remélem ez lesz már egy kilós, mert ha nem, én nem tudom, mit csinálok, érted? Hallod, mindjárt 40 méternél van. Mennyi van még a dobon? 1 méter, ma annyi se. Oh-oh. 2, 2 méter, 3, 4, 5. Az durva. 5 méter, 4, jajjaj. Hallod, ez nem jó így. 3, nem jó. 2, 1, jaj, nem jó, nem jó. Gyere vissza, gyere vissza, gyere vissza, gyere vissza, gyere vissza. Így. Az így jó lesz ez a fárasztási módszer. Költözünk arrébb egy kicsit. Még jobban lehessen fárasztani tőled. Na, gyűjj már! De most már lehet mozogni, hogyha bent van az, eddig nem lehetett, ha már bedobtad a holgot, nem bírtál mozogni. Ja, nem mehettél arrébb. Aha. Itt kezdem mozgatni a izét, de amiatt, hogy engedje már ne. Ez így jó, ez így bemállik ez a módszer, érted? Gyere, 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 halacska, gyere, gyere. Gyere hama. Na, ez az 28. Kezd már közelebb jönni. Hallod, tudod, ilyen 3 kilós lenne. Szóval vissza kellene engemednem, mert nem bírom ki. Nem bírja ki a haltartóm. Na mit fogtam? Jézus, mi ez a kis csesznyedi? Ez zöld nappal. Én is ugyanakkor lett fogtam. 2 XP-t, hú, ho, fa, rengeteg. Hallod? Tücsköt dobjál be 23 méterre. Még mindig szenvedek vele. Nem bírom kiszedni. Hallod? 34-től elkezdtem kifele húzni. Már 2,5 perce szenvedek vele, és nem jön ki. Ez nem igaz. Jó, de neked még a szereléket kicsi. Hát igen. Nekem ilyen 10-akárhány kilókat bír a szereléken. Az is igaz, nekem meg 2,5-3. Én most fölnyomtam a izét. A féket. Így 76%-os az orsom. Hát ez így nem jó. Wow. Ez így nem jó. 20 centis hal, nagyszerű. Ez nem tudom mekkora lesz, de... Már 15 méternél van. A 40-ről legyen 15-re. 14. Hallod? Ez már nagy. Én ezt már érzem, hogy ez nagy. 11. Kíván sok szerencsét nagy legyen. Á, remélem. Ha már ennyit kilót vele, legyen nagy. Na, ha nem, akkor én nem tudom, mi csinálok itt. Á, nagyon fodrozza a videó. Hát, nem túl nagy. Ó, jaj! Na, azért nagy. Mi ez, ponty? Small buffalo. Azt a... Keci. Az fasza. 1 kiló, 44 daka. 72 pénzt kaptam érte. Na. Mi ez? Ez fajn. 41 XP. Hát azért... Olyaj. Olyaj. Engedni kell a halakból. Melyik a legkisebb? Ezt elengedjük. Akkor... Ezt is elengedjük. Ezt is elengedjük. Oké. Okay. Ja, igen. Figyeld! Eddig van egy 60 dekásom. 31 dekás, 76 dekás, 62 dekás, és 1 kiló 44. Nézd, mit fogsz el. Ez a kis neci, vagy mi ez? Mindjárt. Siner. 379-et ér eddig az én, amit fogtam. Az komolyan. Ez komoly. Hát ez komoly hal. Azt a betyár. Nem baj, megtartjuk. Nekem 50 kilóig bírja a hartartó. Add már kölcsön egy kicsit, mert nekem 4 kilóig, és éppen 3 kiló 426 van.
Tényleg, majd megnézem, a régi patchbe csak tűzijátékot lehetett ajándékba küldeni, most megnézem majd, hogy lehet-e használati tárgyakat ajándékozni. Ő szerintem lehet. Vagy én nem tudom. De megint fogjunk még egyet. Ha fogok valami halat vagy nem, én akkor is meg fogom csináltatni most már a Damiét, az orsot, meg a botot. Én ilyen csalhalnak valót fogok. Ugye, nekem a csal, ez a Damil 85%. A bot 94%, az orsó 76%. Hát nekem még úgy így, mindegyik 100%-os. De hát mitől sérülne ilyen kis izéktől? Kilendekástól. A giliszta nagyobb, mint amit felrakok. Mondom, tegyél rá a tücsköt. A szöcské vagy, mezisten. Az most nincs nálam. Hallod, nekem ez van most rajta, de... Ez brutális. Megnézem, mi van még nálam. Éjszakai giliszta, az még... Sajt! Tegyünk fel sajtot. Legalább egeret fogjunk. Döglött egeret? Hát majd döglött lesz, aki fogom. Ja. Jó, fejbe suhintom a bottal. Ja. Na megint piszkálj valami. Boton, jöjjö, ezt nagy hallasz. Na, ennyi volt. Most azon gondolkozok, hogy visszamegyek most a házamhoz majd. Au! Akárzám, ez nem egy jó érzés. Visszamegyek a házamhoz és eladom tudod a halakat. Mm-hmm. Azt visszagyűvök. Oké. Okay. Na, jó van akkor. Megvárom a 14 órát, addig van 10 perc. Na, a sajtra is van kapás. Tényleg fogok menni nagy patkányt, vagy nem tudom. És már jön is valami. Hát, nagyon könnyen jön. Gratulálok. Green sunfish. Blue gill. Ja. Hát mondom, én kifogom az összes kis nudli halat. Mit rakjunk még föl? Kenyér van. Borsó. Marshmallow. Ezen a halon, amit utoljára fogtam, ezen kiégtem, ezen full komolyan. Érted? A Spotted Bass 60 dekás, 102 pénzt kapok érte. Az ugyanilyen Spotted Bass 76 dekás, 129. Ezé meg a Small Buffalo 1 kg 44-é 72-t kapok. Nem mondom, yes! Mondjuk az ritka jön ez a Buffalo. Hát ja. Ritka halacska. De akkor legalább adnának érte többet. Olyan, mint a Boffin, az is ritkán kap. Ja. Kaptam 113 XP-t, 331 pénzt. Az jó. Szerintem jó. Szerintem nagy szinten ez nagyon kevés lenne. Hát jó. Ójjaj. Oké. Jó. Jobb olyan 100-ba került a izém. Javításom. Hallod? Elég horgászni. 1800-ba kerül a izé. A következő utazásom másik izére. Tudom, amit mondta a tavat. Aztán elmegyünk arra. Na oké, ha lesz annyi pénzed, nekem bőven van. Na akkor jó. Gyerünk vissza a hídra. Nem jól nyomtam. Oké, nem baj. Oké, megyünk.
kis. Hé, nem vagy. Mi? Elmondt itt te is. Nem, én még csak most húztam ki a botot. Várjál már. És mi van? Én itt vagyok egyedül a tóna. Várjunk már. Nekem azt hitt, hogy te lefteltél. Hát igen, de én most visszajöttem ugyanide a büzébe. Hallod? Mondja. Van egy kis gond. Mi lett? Nem vagy itt a tóna. Szót komoly, érted? Nem vagy itt a tónál. Hallod, lépj már be újra! Most nem tudom, mi van. Átmentél Missouri-ra? Nem, ugyanide jöttem vissza. Az mindjárt megnézem. Én is itt vagyok a házikónál. Kovára csak... Kovára tettem a édese. Így se vagy. Várj csak. Minden? Itt forgolódok a híd bejáratánál. De én itt nem látok senkit. Írtam. Nem tudom, látod-e. Azt látom. Azt látom, hogy írtál. Nem látnám, hogyha nem ezen a tónál lenni. Te nem azt látnád, hogyha nem ezen a tavon vagy. Azt látod mindenképp. Tényleg nem tudom, hogy most mi van. Ez valami bug lehet akkor. Nem tudom. Én most itt vagyok a hídon. Én is. Az jó. Senkit nem látok itt magamon kívül. Én is, szóval. De jó. Várjál, mi a... Az igen, hallod? Hogy milyen gyorsan tekert ki, azt lehet a K-val, meg az L-le állítani. Én a izével, a egérgörgővel állítom. Én is. De hát, ha valakinek közé billentyűzet fekszik, annak is meg kell csinálnia. Ja. Oda tudok menni? Oda tudok menni a házhoz. Ja nem. Basszus. Be akartam ide a WC-höz. Mondjad. Lépj már be, várj. Én kimegyek, azért nem lépjünk be újra. Várj csak, mindjárt megnézek valamit. Nem egy privát szobába, aztán megnézem, hogy ott. Be lehet-e hívni. Te mindig nem vagy itt. Hallod, akkor lépj már be te újra, mert... Nekem itt elengedi. Én ide belépjek, de... Mert arra klikkelek, hogy a join olyan a friendhöz. És hiába nem látlak. Ennyi? Itt egyedül vagyok itt így. Én szarom. Kis technikai kutykulúgy. Hova akadt bele? Nézzem. Belakadt a bozótba. A botom. Jó. Engedj már el. Rohadj akkor. És ez a videó, ez mikor kerül föl? Hát, ha sikerül összerendelnem még ma este, akkor holnap töltöm föl. Hát, ha nem, mostanában ledob mindig a YouTube. És hát, yeah. Összeomlik a Firefox. Úgyhogy lehet, hogy elindítom reggel, aztán most, hogy hazaérek, akkor megint rá kell indítanom. Attól függ, hogy rohadékoskodik. Yeah. Na, azt mondja, akkor kilépek a játékból. És visszajövök már mindjárt. Jó van.
hogy... Na, megint fogtam valamit. De ez könnyen jön, szóval nem tudom. Hát úgymond könnyen összeszem én, de nem baj ez. Még egy törpeharcsa. 56 dekás törpeharcsa. Á, most már látlak, ott ugye így van. Na mi van? Itt vagy bá? Jó van akkor. Hé! Állj már ki a botomból! Ez benne áll, érted? Néztem, bungee-tott rám a szemed. Aj, te. Na nézzük, mit rakjunk rá akkor még. Én szöcskét raktam rá, megint. Ja. Látod? Harapnak a izék, törpeharcsák. Most itt van jó helyen van. Megpróbáljuk ezt a másik fajta gelasznyát. Na ez mi? 13 méter. Az jó. Szerinted jó, hogy ilyen... ilyen 8-as szinten ilyen... majdnem ilyen 1 kilósokat fogok, szerinted? Hát, mivel nehezen jön ki, azért sokat kapsz. Minél nehezebben fogsz ki valamit, annál több XP-t ad érte. Hát ja, ha most is 100 valamennyit kaptam érte, és az összesé, úgymond. Mm. Már megint fogtam valamit, de ez is könnyen jön, szóval szörpeharcsa. Na, ez szörpeharcsa lesz. Na, van valami kapás. Ezt látod, hogy jön az úszom? Aha, látom. Össze-vissza! Hoppa. Hallod? No, ez jó. És... 9-es lettem. Yeah! Oh. Level 9! Hú, megvan a pénz, megvan... Hú, nem áll! Spotted boss. Mi ez? 0,08-as damage-t is levehetek. Új, egy bajic, meg 16 lures, az mi? Lures, az mi? Az istenem. Shop, lures. Jó. Bajic, viszont. Van 2958-om. Yeah! Thomas, Linus. Kaptam új orsókat is ám. Na, az jó. Ja. Ó! Várjál már, ez melyik ki? 9-es szintű lettél, ja? Ja, végre. Hát még... neked hallod? Még gyorsan lépi. New Yorkba kéne elmennem. Emerald Lake, New York. Ott van egy ilyen event, egy óra múlva kezdődik, érted? Milyen event? Nem tudom, valami... Yellow Ferds... Gold, drás vagy, mert isten? No. Fönt, mennyire töltöd? Ez egy inventory-t, az ott van fönt, egy event. Szintén kiadja. Ja. Minimum level 5. 200, ezé, 200 belépő gondolom. 7 grammos, ezé. Ja. 7 grammos. Villamtó. Első, második, harmadiknak. A harmadik kap 10.500. Pész meg egy aranyat, a második 21 ezeret, meg 5 aranyat, a első 31.500-at, az 10 aranyat kap, akkor tudod, ilyen, nézé, külön díjas az meg 92.399-et kap, és 16 aranyat. Jó. Hát azért az megéri. 200 nevezési díjaszt, akkor 10-szeresét kapott vissza, olyan. Ha sikerül megnyerni, ja. Itt van a másik. He? Rocky Lake, Colorado. Az is he. Minimum level 8. 300 a nevezési díj. Na, ezek kapnak valamilyen.
Na, de hova kell menni a másiknak? Istenem, te! Tudod, hova kell menni? Neherrin, River, North Carolina. Vagy mi az Istenbe kell menni? Dich. Ezek az utazások is sokkal drágábbak lettek. Hát is. Hú, ez jónak hangzik, Jézus. Hallod? 9 óra múlva kezdődik a másik izé. Missouriba. Ott kezdődik egy event, sajta Jesus Cat. Sajtmacska? Ja, gondolom sajta kell valamit fogni. Minimum level 3, 200 nevezési díj. A külön díjas 80.079 pénzt kap meg 16 aranyat. Az első az kap 27.300 pénzt, 10 aranyat. Akkor második az 18.200-at kap, 5 aranyat. A harmadik meg 9.100-at, meg 1 aranyat. És mind a három kap izét. Villantot. X-szériás crankbaitet. Azért megéri. Hogy ne mondjam. Na, fogtál ma halat? Na, hát egy kis nyomvadékot. Nyomvadékot. Na, addig jókat fogtam. Szerintem. Ez a kettő azért jó. Na, ha valami kapás van. Nekem is messzebbre kell dobni, mert... De azt mondod, hogy érted, hogy te 28-as vagy, 43 dekásat fogsz, én meg 9-es vagyok, és 72 dekásat fogok. Jó. Az úgy komoly, érted? Hát ez nem szintfüggő, hogy mit fog az ember ma, hát hova dob? Hát igen. Mivel dob? Jaj. Mi a csali, milyen boc? Így lehet az, hogy van esélyed nagyobb szintük ellen is. Hát igen. Megfogni, de hogy ki is bírod-e húzni? Az már egy másodlagos dolog, érted? Ez már... Na. Leszúrod a botot, bemész egy nagy kalapácshoz, fejbe vágod a halat. Kábé. Na ez már nagyon húz. Na, ez mi lesz? Valami törpe harcsa. Young Channel Catfish, 60 dekás. Na, az már úgy jó. 5 XP, húha. Nem erőteti meg magát. Hát ja. Kicsit beljebb dobunk. Ez 24 méter. Ott jó hely, jó ottan. Nekem most van 22 méteren. De úgy ilyenkor tudod, hogy mit számol? Nem azt számol, hogy hány méterre dobtad be. Azt számol, hogy hány méter zsinór ment le amúgy meg. Aha. Hát ehhez még hozzá kell adni a bot hosszát. Hát ja. És akkor kb. Olyan messzire van bent. Ja. Na, valami basztatja már. Mert ha visszafelé tekerem a görgőt, akkor a tekerésnél lefelé tekeri a zsinót, és akkor lehet neki adni még zsinót, vagy ha mit tudom, folyónhorgászol és úszatni akarod lefelé. Ja. Csak kapna már rendesen arra a horogram. Valami basztatja, de semmi. Még. Hanyas soroggal mész?
kettese. Az egy kicsit nagyobb, mint az enyém, én 4-essel megyek. Úgy tudom, minél magasabb számú, annál kisebb horog. Ja. Ti ráraknom máskor 10-es horgot, mekkora együtt 10-15 degások. Ha mondom, az amit érek el. Így meg kicsit több időt kell rávárni, de sokkal nagyobbak. Szóval, megéri. Hát a Halloweenkor hiába raktam rá ezért bazi nagy horgot, hogy a kicsik ne menjenek rá, ugyanúgy kifogtam azt a hülye kis skeleton szarokat. Ja. Lezabálták a drága csalimat. Hát igen. Tudod, lezabálják, azt nem akarnak rá, csak körbe rákcsálják, azt már nem jó. Igen. 8 óra, azt megállt a kapás. Nekem most 13:42 van, az... Van is kapás, nincs is kapás, szóval így jól vagyok. Jé, piros szíte kötő. Nyáljon csak a mobottal. Vidd már ugyan a botot. Jaj, ne a botot vigyed, csak az úszót. Na! Jé, ez nem jó, ez így nem jó, ez nem jó, ez nem jó. Úgy, úgy. Visszafele! Nem, ne arra! Jaj! Ez megint nem lesz jó. Nem jó játék ez így. Hallod, ez nem jó játék, ez nem nem. 22 tételre indultam, most vagyok 24-en. Előbb voltam 27-en, szóval ez nem jó. Az ezt látod már rám, én a zsinór. Most ment át az enyém fölött. Gyere vissza, gyere vissza, gyere vissza, úgy. Gyere már ide. Gyere csak ide, az. A bottal lehet erőtetni, hogy arra menjen, de akkor meg a zsinór megy tönkre, vagy a bot. Hát ja, vagy éppen az orsó is néha. Miközben azt csinálom, hogy tudod, bevágnék neki. Aha. Ezt közben húzom. Én is úgy szoktam, hogy nyomkodom, azt... Na, nekem is kapásom van. Az, ez kutyafügy. Mi ez? Na. Hallod, ez így bevált nekem. Golden Shiner. Gyere csak ide, gyere ide. Ó, ez már megint smallba falu, ez már nem igaz. Ez már nem igaz. Gyere vissza. Gyere csak ide, gyere csak ide, gyere csak ide. Férket visszarakjuk. Gyere vissza, gyere vissza. Na, mekkora? Na, szép. Azta! Eddig ez a legnagyobb hal. 43 XP, 75 pénz. Ez ilyen tőpont, nem? Nem ne. A buffalo na, az... Na ne. Nem igaz, ez nem igaz. Vissza kell, hogy engedjem, érted? Aha, nem bírja a haltartód. Arra ez kell ne... rámenned, hogy minél előbb nagyobb haltartót szerezzi. Te érted, 4 kilóig bír, eddig van benne 1 kiló 28 deka. Az a 1 kiló 50 deka az mi lenne? 3 kiló lenne. Á, jó, mondjuk az... Ja, mondjuk... Azon felül, hogy van maximális kapacitása, ott van ilyen adat, hogy egy hal maximum mekkora lehet. Ja, igaz. Várjál, mindjárt megnézem az enyémet. Ez nem az. Sok. Nem. Hát az enyémnek, és pont, érted? Pont azon a határon van. Igen. Nem igaz, ez nem igaz, ez nem. Hallod? Én most azon gondolkodok, hogy megfogom magam. Az így nem lesz így jó. Most visszamegyök. De tudod mindent megnézni, hogy mit kaptam 9-es szinten, azt... Gondolom megint nem fogok bírni visszajönni. De nem biztos, meglátjuk. Igaz. 57-et kaptam, érted? 3015-ön van. Inventory. Nem. Shop. License.
Halott. Bojt? Na milyen bojtot kaptam én már? Hallod? Nem tudom mi ez a maj flies, mert most én azt kaptam. Maj flies. Ez most nem tudom, hogy ez most mi. Az valami légy lesz, ennyi. Fly az légy. Mert szerintem ez valami szita kötő, vagy ezt nem tudom kinézni. Majd kiderül. Oh. Wow. Ho-ho. Az igen? Jaj, te. He! Az összes jeep... Na jó van, én is úgy gondoltam. Majdnem az... Hallod? 7 oldalig megbírom venni az összes jeep fejet. 7 oldalon vagy 8 oldalon keresztül. Az szép. Érted? Van 1-es horog, van 1/0-ás horog. Ezek úgy komolyak. Na mondjuk én is értettem, hogy az 1-es meg az 1,0-ás az ugyanaz tulajdonképpen. Akkor mi van külön? Nem tudom. Én se. Hó! Hó! Ilyen hajtartót követni? Gondolom én. 20 olyan aranyból tudnék venni olyan haltartót, hogy 7 kilóig bírja tud a halat. 7 a legnagyobb hal, ami belefér, és 14 kilóig bírja. Na, fogtam valami nagyobbat. Én azon gondolkozok, hogy én ezt a másik haltartót megveszem 6,40-é, hogy 3 kilóig bírja a legnagyobb halat, 7 kiló meg az alaphal. Szerinted az megéri? Hogy maradjak inkább emenni a haltartónál? Hát jobb az eddiginél, nem? Hát jobb. Na mostani az 320-ba került, ez meg 640. A duplája, de. De az is sokkal jobb. Hát persze. Több fér bele. Akkor már hát akkor én úgy gondolom, akkor ezt megvesszük. Jó. Oké. Okay. Én nekem is az volt az első, hogy minél nagyobb haltálom legyen, hogy jobban bírjam, ne kelljen mindig kimászni a tóról. Azt akkor már könnyebb összeszedni a lóvét. Na várjál, most melyik? Ó, MS-t kell berakni. Oké. Okay. MS-t? Egybe. 64-je el tudom adni. Ez komoly? Hát ezen kiégtem. Hát már használtnak számít. Öri, hogy eddig jó sokáig csak eldobni lehetett, nem eladni. Úgyhogy hát ha akár mennyit is, de legalább jön vissza. Hát legalább jön. Lehet, hogy a pont az a 64 kell majd a következőhöz. Ja. Oké, ez itt így jó lesz, shop akkor. Na ne! Hol van 0,08-as Damil? Hallod? Ezen kiégtem, de tényleg ez... 0,23-as Damil! 1000 méter, 2 kiló 7 dekáig bír. Nekem most van egy 0,2-es damilom, szóval ami várja, meddig is bír. Mindjárt megnézzük, azt hiszem igen, ez van. 150 méter, 2 kg 70 dekáig bír. Akkor az erősebb. És ez aj, no, idióták, de tényleg ezt mondom már. Na nézzük az... Oké, okay. Jó, jó. Hát... Itt aztán van orsót. Szerintem én megosztom a képernyőt, és úgy... Segítsél választani. Szólj, ha látod.
Most fogtam ki egy halat. Ja, az nice. Kimenti a túról, azóta fogom a small, ezeket a buffalókat. Hát most nézzük az megosztását most. Azt mondja. Attól függ, hogy... mert ezek a normál európai típusú, mint azok, azok úszózni jók, azok a nagy orsó tekerősök, azok meg pergetni valók. Ezek? Azok pergetőbotok, ott van oldalt. Ja. Úgy villantóra valók. Ezek úgy mindenre. Az meg mindenre, ja. Az komoly! Van 2400-ad. Várja. Ezt már nem bírod. Igen, megnézzük. Hát az ez durva! Ezen az oldalon egyiket se bírod megvenni. Ja, de egyet, azt a sárgát bírnád megvenni. Én még ezt megbírom, ezt a... Ja, tényleg az is 1009. De azért ezekből lehet válogatni. Nézd meg, ez is milyen jó! Csak azok, hogy nem lehet vele úszózni. Aha. Vagy vegyem meg eztet? Hát akkor meg elmér az összes pénzem. Szerintem én inkább így hagyom, tudod? Majd később veszek jobbat, tudod. Hát jó, az 12-es damiból megy rá 100 méter. Ez van most meg. Az úgy jó. Ez van most meg nekem, 1 kilótól 2,67-ig bírja 20-os botom. Elemental 200-as, izé. Másféltől 3,2 kilóig bír. Pergető, másik az. Másféltől 3,4-ig bírja. Elemental 240. Másféltől 3,4-ig. Az komoly. Az is pergető bot. Ja. 2-től 4-ig. Csak ahhoz másik orsó is kell. Ez meg úszós, de tökéletesen jó. 3 kilóig bír, anyás. Ja. De figyelj, én ezen gondolkoztam, hogy ez mi? Ez kérlek szépen, ez mi? Az ilyen kérészálca. Ez úgy nem olyas, értem. Mint ami a, nálunk a Tiszán szokott lenni, tudod, az a Tisza virágzásnál, az a kérészlárva. Ja, tudom, tudom. Ez meg ilyen tücsök. Aha. Ja. 250-i, köszi! Tökéletes. És csak 25 darab tücsök. Ja, azért látod ezeket. Figyeld. 250-i. Hát az a baj, hogy ezek nagyon ezé alacsony grammosak. Alig lehet velük dobni. Meg mondjuk olyan botot kell venni, aminek a gram dobó gramjába benne van. Ja, hát azért ezt látod ezeket azért. Mert egy időben, mikor nem volt úgy felpecselve, teljesen mindegy volt, hogy milyen ezé bothoz, milyen villantót veszel, rohadt messzire el lehetett dobni. Mert nézd, most ezt vette meg, ezt a haltartót. Aha. Azt mondja, 3 kiló és a totál az 7. Az... ja. Azért figyeld! Azért... Az a mellény után az... Várjunk, ez 3 és 10 kilóig. A mellény után ez a 2000-es. Á, ez nem jó, ez... Hát még ez csak 2,5 kilóig bírja. Egy hal maximumnyi lehet, de 12 kiló fér bele. Hát tudom, de hogyha jobb botot veszek, akkor az már nem jó. És az a másik, a mellény másik oldalán, az hogy is volt? Arra. Az? Hát jó, de az azért 1200, de azért majd gyűjtök még. Hát nagyobb halat bíz bele pakolni, de 2 kilóval kevesebb a kapacitása, ja. Ja. Azért az komoly, 6 kilóig bírja ez a haltartó. 20, 6 kiló a legnagyobb, és 20 kilóig bírja. Nekem olyan, vagy 50 kilóig bírja.
Az jó. Az még arrébb van valahol. 30, ez 25-ig, ez Akkor ha 30, ez is 30. az nem az, akkor még tovább, mert ilyen úgy tudom, ilyen horog vagy húrok van nekem. Ó! 70-ig bírja ez! Az komoly, ez 40-ig. Az Na ez van elmes? neked, nem? Ez van nekem, igen. Minivel vetted meg? 10 kiló max, hogy annyit lehet, annyi a legnagyobb, és 70 kilóig bírja. Mert amikor még vettem, ez volt nekem a maximum. De lehet, hogy most már veszek majd egy olyat. Mi ez? Mi ez? 50 kiló a legnagyobb hal, és 200 kilóig bír. Az aztán még ideig lehet pecázni. Ha biztos. Ez is miért megtelik. Annyi pénzzel lesz ezeket a terekszed. Na jó van. Komop. Úgy nézd, ma mehetnék erre is akár. Hallod, még fogok pár halat, Emerald Lake-re mehetünk. Aha, New York. Úgy oda van engedélyem, vagy nem tudom. Ne szopas! Oda még licenszet is kell Hallod? venni, tudod? Három, nézd, itt van az event. Háromnegyed óra, és oda elmegyünk, és figyeld! Minimum level 5, 200 belépő, és figyeld! Ezeket lehet kapni. Elmegyünk? Ezt komolyan kérdezem. Hát, Én beapliztam, hogy megyünk. nem tudom, hogy megbírjuk-e nyerni. Hát ki tudja, hogy milyen izék vannak itt, akik egész nap fönn vannak, aztán túrják, tudják, hogy mit Igen. hol lehet fogni. Hát de azért azt a tavat ismered, nem? Egy kicsit. Voltam süllőzni ott egy párat, de nem tudom, mennyire jó. Hallod, én szerintem így hagyom a megosztást. Na, látod, már megint kezdi. Ha megint kezdi. Ja, én itt vagyok a tónál pedig. Hallod, rágyűjtöm, neked kell belépni. Hát, Szerintem. az lehet. Szerintem is. Átállítjuk. Guardian. Amúgy te ismered ezt a Cségó játékot? Megvan, jó. Nekem is. Vannak feltöltött videóim is belőle. Hát úgymond, de én azokat nem nagyon néztem, tudod, mert most a Fishing Plot izgatott, azt akatod, úgy, azt kötött le egy darabig. És akkor úgy, na. De láttam, vannak megnézettségeid. Hát tudom, tücsköt és ennyi. Mánkapás. Na most már veszek én is tücsköt. Jó, van vagy azt, akkor gyere. Gelesztára is jönnek, de annyira nem. Én most ide bejöttem, azt bedobtam, kész. Azt mondja shop és Sali. Ennyi. Nepa. Itt a tónán nem lehet vásárolni. Nem tudom, miért nem lehet vásárolni, amúgy még. Ez jobb lenne, ha ezt megcsinálnának, hogy itt is lehessen vásárolni. Lehet, csak De nem most... mindent. Hát tudom. Azt Ma mondja, tudod, az alapokat, azokat meg lehet venni, de azok a mire mész? eladtuk a halakat. Most Jaj. veszel kilisztát, meg sajtot. A Miben ment kiliszt az tönkre itt a van mellényem? ingyen. Mi? Valamivel tönkre ment a mellényem. Ja, szerintem a 100-ból izé... leromlott 89-re. Szerintem a izével, tudod, hogy a csalik, hogy fogynak, vagy minden nyúlkálsz bele. 954 a javítása. Van egy kis baj. Már megint. Nézed a megosztást? Mindjárt. És folyamatosan tetted, és nem jön. Folyamatosan tekerem, és nem jön. Hát...
Ora. Nem baj. Fárad az. Idővel jönni fog. Azt mondja. Itt már. Gyere csak kifele, gyere csak kifele. Ezek villantyúk. Na, 12 méternél tart már. Szöcske. Na, milyen ez a? Grasshopperrel csinálod, mi? Aha. Veszünk a bort. Gyere, gyere, gyere. 9-8 méter. 8 méter, 7, és megvan. Ma megint smallba faló. És? 1 kiló, 28 dekás smallba faló, 37 XP. Hallod? Hát ez, ezen kiégtem. Még mindig csak ilyen marhaságokat lehet giftelni, mert azt írja, hogy nincs olyan tárgyam, amit elbírnák küldeni. Ja, értem. Hallod, a végén smallba faló ilyen rangot kapok, vagy mit, kitüntetést. Hát az tényleg. Eddig egy darabot nem fogtam, érted? Most meg már hirtelen 8-at is fogok egymás után. Akkor... És nézd meg! Csak te ide dobál, te errefele, nem mondom, akkor én is megpróbálok erre azt. Ennyi. Látod? Nem, nem. Hogy nem? Nekem a haltartókat nem mutatja, bakker. Ez tiszta hülye. Ez nem? De most jön, könnyedén. Jön a halacska. Ezek úszók farkok. Ja, jött egy törpe harcsa. Szóljál majd 73 dekás, így ilyen gyorsan tekerem kifelé, és meg se akad. 73 dekás. Törpaharcsát fogtam, 12 XP. Na megvan, túlszem dekfiment. Most jutott eszembe, hogy fér még egy darabig a haltartóba. Most van a haltartómba 2 hal, és 2 kiló 11 deka. A két hal. Hát az úgy... jó. És azt mondja... Ezt... De nekem miért nem írja, hogy nem vagy fent? Nem tudom, én még kint vagyok mondjuk. Hát tudom, de akkor is ki kéne írni, tudod, az öt pöttyöt ki kéne oda rakni, hogy fönt vagy, vagy valami. De most nem. Azt hiszem, hogy ezért haltartót teli horgászom, akkor már biztos, hogy lesz pénzem. Én ezt úgy érzem. Hát ha így folytatom, és már nem csinálok semmit, csak ezzel játszok, amúgy szia, akkor szerintem meg lesz a 10-es szint, még máma. Azért látod azt a befalót. Még megpróbálom a szöcskét. Egy kicsit még pecázok, aztán mennem kell. Te most milyen mélységen vagy most úgy? 130-as. Én is, akkor jó az úgy. Még kipróbálom a szöcskét, azt mondja. Thank you.
És 21 méterre dobtam. Jó, az ott. Má csesztetik. Ugye? Ezek szecskére vadásznak. Öj. Mi az? Leették a csalit, mire berántottam. Fene a belüket. Azt hiszik, ez ingyen konyha? Nem tudom. Akkor rosszul hiszik, mi? Vidd már, ne csak csúcsáljad. És jön, valami van rajta. Nem túl nagy, de van rajta. Milyen? Hát takarodj már vissza. Hát van pofád kijönni. Hány óránál vagyom úgy? 5 óra 7 perc. Áll is már a 11 órára. Mindig elfelejtem megnézni azt a kapási görbét. Time. Azt mondja, 11 óra. Állom most 12 óra most. Jó. Na ez mennyi lett? 15 méter. Ez nem jó. Beljebb dobunk. Na, ez meg... 19. Ha, valamivel jobb. Valamivel. Na, már kapás van. Na ne. Még kisebb, mint az előző. Nem, nagyon most. Ne, 2 grammal. Nagyapádat küldi, de ne ezt... Most megpróbálok egyet villantózni. Szerintem most. Ah, jó messzire bement. Hát 23 méter most. Na. Az úgy! Valamit fogta. Azt úgy érted! És ilyen 10 méter közelbe. Így csak így ráakad egy hal. Mondom, az itt így jó. Mit fogtál ugye? Már neki. Egy hatalmasat, alig bírtam kihúzni. Ja. Tápált mi? Emelről próbálunk egyet. Azért. Na, itt is bevált, és beszakadtam. Ez nem igaz. Hallod?
Hol ráakadt és eltépte. Az úgy komoly. Hú, de hatalmas. Ezt hova rakjam? Mekkora? Az hatalmas hal. Egy vérengző vadállat. Ja. Azt Meg ezt mindenki. Beteszem könyvjelzőnek. Vigyázz a könyve szétrágja. A szöcske nagyobb volt, mint a halpasszus. A legközelebb itt már a szöcskéből szedem ki. Én így emelre dobálok. Itt is volt már egy kapás, csak éppen nagy hal volt, aztán szevasz lett neki. Ez az orsó csak 6-ig lehet feltekerni a izét. Féket rajta. Megvettem a nagyobb haltartót, most már 90 kilóig jó vagyok. Hát az jó. Horgászhatok egy napig. Na biztos. Na, ez már picit nagyobb. De nem sokkal. Picit nagyobb. Picit nagyobb. Csatorna. Izé, harcsa. Na, még egyet dobok. De hülye vagyok. Érted, bedobtam, és azt hittem, hogy pergetek, érted? És elkezdtem kifele húzni. Mondom, hogy jön ez ilyen gyorsan? Martik hétfő van. Neked is? Valami pedzegesi. Na? Nem ízlett neki, ott hagyta. Na, van megint kezdi nekem. Na. Azt is látom, a neked kapásod van. Neked mekkorának tűnik, mekkorán látsz az én úszomból? Nagyot vagy kicsit? Az úszóból? A legkisebbet választottam. De az én úszom mekkora szerint neked? Hogy te látod? A te úszód az enyémnél sokkal kisebb. Na. Legalább fogtam így kilós befalót. Befejezésnek egy nagy befalót. Így is már szerintem több mint egy órás lesz ez a videó. Na! Úgyhogy én ebből a fogással szépen hazamegyek, azt megsütöm. Digitális sütőbe. Szerintem én is, mert már 81 kilóig, hiszem. Úgyhogy köszi a társaságot, majd legközelebb is megyünk pecázni. Jó, akkor. Úgyhogy most megcsinálom a videót. Ha minden jó megy, akkor holnap már fel is bírom rakni. Jó, van akkor. Na. Biztos élőszak az első, aki megnézi. Úgyhogy köszi szépen, és akkor hello. Hello.